Nem mondhatom, hogy buzgóságomban vadul lihegve szedtem volna lábamat, király. Aggódva lelkem dörmögött csak. Esztelen, miért szaladsz oda, ahol csak bűnhödöl? S ha meg maradsz, bolond, Kreón hírét veszi mástól, a csávából, hogy mented úgy magad. Így füstölögve hosszú lett a kurta út. De végül eltökéltem, mégis eljövök, hogy hírül adjam, bárha nincs mit mondanom. Kecsegtet a remény, különbül nem fogok kínzatni, mint amennyit rám a sors kimér. Mi baj? Előbb magamról szóljak. Én nem tettem azt a vétket, hogy kitette, azt se láttam én. Fejemre így joggal nem szállhat semmi rossz. Mit köntörfalazol, körbe kerülgetve csak a lényeget? Hogy jó hírt nem hozol, tudom. Óvakodás sugal veszélyes helyzet. Kimondod már, hogy innen takarodsz legott? Kimondom hát. Valaki az imént a holtat eltemette, szomjas porral őt beszórta, majd megáldozott és elszelelt. Mi az? Ki férfi merészelte tenni ezt? Én nem tudom. Sem baltavágás, sem kapahantolást nem láttunk. Érintetlenül kemény és száraz volt a föld. A holt nem tűnt elő, bár elhantolva nem volt. Vékony föveny fette. Semmi állat ebnyom, ami erre tévedt, sporba cibálta volna őt. Ádás perpatvar csattogott mindenfelől. Egy őr szitta a másikat, majdnem csatatámat, amiért útját nem szedte senki se. Mert gyanakodott mind a másikára, de nem volt rábizonyítható egyikre se. Mind esküdöztünk, hogy nem tudtunk semmiről. Kész voltunk izzóércet kézbe venni, és tűzön átmenni, hogy azt se sejtettük, ha más tervezte volna. Látván, nem végzünk semmire, így szólt egy társunk. Néket kell jelentenünk mindent, hisz eltitkolni már úgy sem lehet. Győzötte nézett, s a boldogtalanra. Rám rótta a kocka minden megtiszteltetést. Kényszerből jöttem kelletlenül, hisz tudom, rossz hírhozóját senki nem fogadja jól. Rég azt gyanítja már az elmém, ó király, hogy hát ha Isten rendelése mindez itt. Tüntessék ki az Istenek, mint jótevőt, és eltemessék, aki jött sokoszlopú szentélyeiket, kegytárgyaikat, és az ő földeikes törvényüket lerontani? Hiszed az ég a gaztevőket tiszteli? Nem ám! De van néhány a polgárok között, ki rám sziszeg és zúgolódik ellenem. Stitkom fejét rázza, s igába nem hajol dacos nyaka, hogy tűrje azt alázkodó. Ők pénzelik le, jól tudom az őröket, hogy megtegyék a gazságot. De ki pénzem bérelve a gonosz teszi, idővel ez üzelméért ebül lakom. Ami igaz, hogy Zeuszt én félve tisztelem, úgy halld, mit mondok, vész szívedbe eskümet. Ki önkezével eltemette az árulót, ha rá nem leltek és elém nem hozzátok, úgy nem lesz elég nekem csupán halálotok, de élve lógtok majd, amíg nem vallotok okulván, hasznot húzni honnan érdemes.